Tricik és kurvák következik, egy családbarát, szép dal, gyerekdal. Kurva nagy gyerekeknek való. Shoot your pocket. A kibaszott hátszer, elmondja, hogy a polc mire kell. Elszívtam a vele kibaszott csontot, és elértem közben azt a pontot, hogy kibaszottul felállt a farkal. De nem tudtam venni továbbra, kurva pisztot. Eljött velem, és akkor nem nyomol nekem a fejről, aki velem. Zenén körül, nagy csős, tudottam, nem tudjam, egy pöcs. Rátapadtam egy állam, a szív meg belelőtt el a tára, de szoktam a farkam, ezt a pontom. Előttem, de én nem szeretnek. De pont jöttem, ez a kibaszott csak meg azt hiszi, hogy kell. Nem tudja, hogy hideg a kártel. Hideg mindig kibaszott, rengeteg jön. Csak áll a sok, azért is lő. Ha ezt akarod, ezt neked adom, csak szopjam, baby. Ez a kártel, a baszod a kurvát, big de úgy is kell. Sziszka, mi a fasz csinálsz ebbe, gyere! Baszom a ringről, annyira lökök, hogy izzad a tükör. Hamar elmegyek ettől a csajtól, minden kibaszott zsebet kisajtól belőlem. Ha akarod, baby, szophatod még felőlem. Minden, amire gondolok, az a pina, de kikészült a farkam már lila. De ezt a kurvát még felhúzom, utána meg a csíkot elhúzom. Ennyi az egész, tanuld meg, mi vagy többé. Egy kibaszott meg, fogom a kurvát a zsebben lökör. Gyere! Ezt akartam, és szívom a benketet, hívjad a farkam, tetszik a buli? A szövegelés helyen, gyere baby, a teljet jó! Szeretem passzi a bocsok kurvát, ez a csaj tudom, nagyon durvát. Ki vagyok tőle, teljesen kész. Ennyi az élet, a pina meg a pénz. Nem érdekel a józan rész. Szana szétszapadom és kész. Ennyi a lesz, kicsit tanuld meg, mi vagy sziszka. Egy kibaszott meg, akkor tessék. Megjedül magamat, csak a pina körül forgott az agyam. Elkezdtem haver telefonálni, egy kibaszott kurvát megtalálni. 17 volt a neve, csak Rigo, de 24-nek néztem a Rigo. Kis csaj öreg, kurva jó szokott, utána mondta, mindig így szokott. Nem érdekel, csak a lényeg, a kurvába benne volt egy bélyeg. Ez megbasz engem, és megbasz téged. Nem csak a bír szívja, de a bír a végén. Haver segbe dugta, de a blackjack-je ennyit azért tudtam. Nehogy bajba keverjed, ez a kurva történik, valami nagyon durva. De ez a pina haver már nem kell. Most tiéd a Bixi Pindel. Szokhatok itt, haver, és szokhatok ott. Ez a Pindeli végig szokott. Megbasztak öreg az összes ígyot. Kifacsarták a geszik a gringót. Egész éjszaka dugtam őket. Szeretem elvinni az ijedőket. Ennyi pina között jól érzem magam. A pina meg a pénz, tölti ki az agyam. De itt van a másik pina pecél. Tök bízom, na mi a szél? Szia haver, ez a kibaszott kurva. Én tudom jól, hogy ez nagyon durva. Ez lesz a pont téged. Engem is ráment nagyon ez engem többet. Úgyhogy azt hittem, hogy ez csak a szegény. Ha látod, szopig ez mindent, ami kemény. Ez a miénk, csak te érdek a ringlók, mert áthozzák az összes kringót. Ez az én, több légy a neve, hogy velem is kibaszol. Igen, a pénzed a csodra, mert az agyamon a pénz. Én kibaszott meg vagyok, és kész. Vigyárom ez a kártel száma, így tűntöm be, pucira modától. Egy volt szorni meg a trópe, 97 végre megjött csak. Itt van a nótból a tönkös, gyerekek átnek az egyik, majd megmutatja neked hol a helyen. Hol egy? Nem szeret, ha ma behúzzak a csőbe, nekem erre nincs idő, már az a spanok. Minden, amit akarok a basszás, aztán rohanok. Hajtom a pirátnak adom, nagyon, ha megvolt már nem ér 5 forintot. Nem mondod, szerezted a hátat, fordított, egy köntök, még segít nyalod. Sziszkám, szomot, figyelik, hozzá nősz, aztán te se tudod, hogy kinek szűz. Nem vagy te más, mint egy fosszal is
szépen Fehérvár gyerekek, Fezet